Sziasztok! Hát ismét egy gyors ebédszünetes pecát terveztem, de ezt most a szél erősen keresztül húzza, mert eléggé feltámadt, és így ezzel a finom motyóval nem igen tudok dobálni. Épp ezért most úgy döntöttem, hogy akkor csinálok egy bot bemutató videót, ő még úgyis a soron következő pálca, amit nem mutattam meg nektek. A többiről is volt videó, úgyhogy róla is lesz. Ez a bot, ez egy favorit Bluebird Nano, 1,5 a max dobósúlya, és azt hiszem az alja az 0,2 g, valahogy így, szóval ez egy ilyen hiper-szuper érzékeny UL pálca. Egy nagyon taknyos, lötyögős karakter amúgy, hiába extra fest a jelölése, az ne tévesszem meg senkit, ez nem egy feszes bot, viszont arra, amire én szerettem volna, arra tökéletesen beválik. Én ezt kifejezetten békés halpergetésre, ilyen kis nagyon mütyűr csalikkal, ezzel gondoltam. Ugye az elődje neki egy favorit totem volt, azt hiszem ilyen max 4 g dobósúlyú UL bot, és a totemet cseréltem el erre a Bluebirdre egy sráccal, és hát nagyon nem bántam meg, mert ez pontosan azt tudja, amit szeretnék. Egy nagyon filigrán, egy talpas gyűrűsor van rajta, amúgy pillekönnyű a bot, hát a fenék része, a nyér része az bagatell, mert így pont elfér a markomban. Úgyhogy ez egy nagyon kis egykezes bot, nem is kell vele itt nagy dobástávokba trükközni, viszont ami a jó benne, az egyik jó benne, hogy nagyon frankon ellövi a legkisebb csalit is. Nyilván kell hozzá egy olyan zsinór, erre mondjuk én azt mondom, hogy egy PN02-es zsinórtól nem szabad nagyobbat felrakni, mert azzal már megöljük konkrétan a dobástávot. És ugye amit nem szerettem a totemben, hozzáteszem, az a totem is egy tök jó kis bot volt, de az egy zsiges bot volt. És a vörös szárnyú pergetésre, vagy hát alaphangon a keszekpergetésre nem jó az a karakter, mert állandóan kapdostam ki a szájukból a csalit, nem tudott rendesen megülni a horog, így viszont egy vékony húsú horoggal tényleg saját magát megakasztja a hal, és ez a kis rugalmas bot, ez gyönyörűen kidolgozza, úgyhogy nekem tényleg minden vágyamat beteljesíti, ami ehhez a pecához kell, és amúgy hát nem is néztem mennyi az ára, mondom, én ezt úgy cseréltem ezt a botot, de azt tudom, hogy még ilyen 50 000 forint sincsen, és ilyen pecára azt mondom, hogy tip-top. Amúgy nem vagyok szponzorált horgásza a favoritnak se, szóval nem azért istenittem, hanem azért, mert végre nem nyúltam mellé, és sikerült egy olyan botot szereznem, amivel tudom művelni ezt a keszegezést. Amúgy hát így biztos, hogy látjátok, főleg egy kicsit hátrébb állok, hogy milyen nyekenyóka spicce van neki, hát és az egész bot olyan, mint egy ostor konkrétan. Volt régen egy Daiwa Trout Area Commanderem, egy ilyen piros színű, még az első szériás, az volt hasonló karakter, az is tűspicces volt, és nagyon szerettem, csak azóta, mert eredetileg amúgy olyat akartam újra szerezni, de már sehol nem találtam, használtan se, és akkor végül is úgy esett a választásom erre a Bluebird Nano-ra. Itt látszik, hogy kb. Mint egy szívószál, vagy még attól vékonyabb az egész blank. Hát az orsó az konkrétan mindegy szerintem, hogy mit teszel rá, mert ez mindennel segnehéz lesz. Egyszerűen annyira könnyű a bot, hogy mondjuk ezen most egy C3000-es Vanford van, de ez is fog rajta maradni, mert tök jó hozzá. Na, mit akartam még mondani? Ja, igen. Úgy szoktam a hal szájából a horgot kiszedni, ezt egy kicsit lejjebb fordítom, hogy közben így a lábam közé beteszem a botot, és akkor kiszedem a horgot, minden. De most a gáz, hogy nincsen neki semmilyen segrésze, magyarul nem tudom megtámasztani a combom között, és így már többször majdnem belejtettem a vízbe. Ez az egy, ami hátrány, viszont ezekhez az ilyen kis figurázós bizbasz dobásokhoz, meg ezekhez az ilyen japános ilyen odalövöm a csalit, ahova akarom dolgokhoz, ez tökéletesen jó, ez a semminyél. Szóval erre a keszekpergetésre én azt mondom, hogy nem kell jobb bot, és
oda tök mindegy a márka, tök mindegy a bot, de ez a karakter, ami legjobban ki fogja szolgálni ezeket az igényeket, hogy tényleg oda pöccinted a keszegnek, most nyilván itt ilyen kis csatornákra gondolok, mert most bár azt mondom, hogy még egy-kétszer ekkorát is meg lehetne vele dobni, de hogy ne csak azt mondjam, hogy csak keszegpergetésre jó, azért még tilalom előtt sügereztem is vele egy kicsit. Tip-top parádé, arra is, de ott nagyon-nagyon, de az már nagyon max, 1,5-2 grammos fej plusz nagyon pici csali, mert egyszerűen nem tudod már ezzel a takony spiccel, botból biztos nem tudod dinamikusan elemelni a fenékről, esetleg orsótekeréssel úgy még fel tudod venni a kívánt magasságba, de az is már határeset, de arra kell használni a botot, amire való. Amúgy biztos, hogy még akár jó lehet ilyen mikrokanalakkal, mondjuk ilyen pisztrángozáshoz, vagy valami, bár soha nem pisztrángoztam, szóval ebbe inkább bele sem megyek, de el tudom képzelni, mert itt vörire próbáltam pici ilyen mikrokanalat dobni, nem fogtam vele, de tök simán elkezelte, elvezette azt is, úgyhogy azzal a résszel se lesz gond neki. Valamint ugye hát ez nyilván nem egy felső kategóriás karbon, de talán pont az is az előnye neki, hogy hát azért elég combos vörösöket így kiemeltem vele nagyon csúnya módon, és tényleg ez a bot, ez így perecbe hajlik, szóval ez már innentől dolgozik, most törném el, az buli lenne. Úgyhogy ez tényleg ez a kis halazós, és rohadt jó élmény, amikor fogtam vele ekkora küszt, és még annak is éreztem a frankó kapását, és tök jól, ahogy húztam ki, még így éreztem, hogy rugdos a boton, úgyhogy ez tényleg erre a buzerapecára való. Most a design, az tudjátok, ez mindenkinek ízlés dolga, nekem a kék az pont nem színem, de amúgy ez szerintem egy tök kis ilyen high-tech kinézetű bot, még hogyha éppen a felhasznált anyagok nem is annyira high-techek, meg nem is annyira számítam, úgy szerintem, hogyha egy pecabot jó, akkor tök mindegy, hogy az és mondok valamit, a 200 000-es blankból van, vagy pedig a 10 000 forintos blankból, vagy 5000-es blankból. Lehet, hogy persze kijönnek hosszú távon az előnyök, hátrányok, de azt el lehet dönteni pikpak, hogy egy bottal szeretsz-e horgászni, vagy nem. És ez tényleg olyan volt, hogy így, amíg a totemnél így hümmögtem, hogy hát jó, de én azt hittem, hogy ez egy kicsit ilyen löttyenősebb lesz, vagy hát egy kicsit engedékenyebb. Ezt kézbe fogtam, úristen, mondom, mi ez a takony, de már akkor tudtam, hogy ezzel, hogyha jól választom a csalit, hogy jó lágycsalit választok, jó vékonyhúsú, pengeéles vagy tűéles horgot, akkor tudtam, hogy ez tökéletes lesz a célra, és be is jött. Úgyhogy így igazából ennyit akarok róla elmondani, hogyha tényleg ilyen buzerapecához kerestek botot, akkor ezt tök jó szívvel ajánlom. Mert ez hozza, amit kell erre a horgászatra. Most nyilván erőtartalék, azt nem kell tőle várni, bár most én ekkora kis pontja, vagy akármivel még nem sikerült letesztelnem, de én azt gondolom, hogy amúgy, ha van hely fárasztani, simán meg lehet vele oldani. Úgyhogy ez jó kis pálca. Ja igen, és akkor amúgy meg tudjátok nézni akció közben, mert az előző videók között van 2 is, ahol már ezzel nyomatom vörös szárnyúra, és hát szerintem ott magáért beszél a fárasztási rész is, a dobás rész, ott mindent láttok, szóval nézzétek meg, ha még esetleg nem láttátok, mert ott akcióban is megmutatja a mienségét, vagy én mutatom meg a mienségét. Az erő veletek, görbüljön, sziasztok! Ja, és iratkozzatok fel a csatornára, és hogyha támogatnátok minket, a YouTube csatornatagságotokkal megtehetitek. És előbb kellett volna ezt, aztán az elköszönést, úgyhogy most elköszönök még egyszer, az erő veletek, görbüljön, sziasztok, megyek dolgozni!